Sziasztok! Én Kovács Ilona vagyok, és ez itt az Igazságok, Szex, Kapcsolatok YouTube csatornája. Mindenkit üdvözlök nagyon nagy szeretettel és tisztelettel az oldalamon. És hát most inkább a férfiakhoz szólnék, miszerint ugye a mai téma az, hogy hogyan elégíts ki egy nőt. Na most, nincs két egyforma nő, hasonló viszont, az már annál több van. Mondtam már nektek, hogy én nem fogok itt belinkelgetni mindenféle dolgokat, hiszen már jó néhány videót elkészítettem. De mielőtt belemennék itt a lényegbe, azért ajánlanék nagyon fontos videókat nektek, uraim. Mint például... Női lélek, férfi lélek. Tehát mit kell tudni a női lélekről és a női agyról? A női orgazmust három részben már elkészítettem. Az elsőnek az a címe, hogy a női orgazmus rejtelmei. A másodiknak az a címe, hogy hüvei orgazmus nem létezik. A harmadiknak az a címe, hogy G-pont nem létezik. Illetve még egy nagyon-nagyon-nagyon fontos videót szeretnék ajánlni nektek, illetve kettőt. Az egyiknek az a címe, hogy érintések, és a következőnek pedig az a címe, hogy csípőmozgás előnyben a szexualitásban. Úgyhogy ezt az öt videót mindenképp nézzétek meg, ha kell, többször is nézzétek és hallgassátok, mert nagyon komoly információk vannak benne, és nagyon komoly tudás és tapasztalás. Na most ugye kérdés, hogy egy kedves úrnak, férfinak mi a szándéka azzal a bizonyos hölgyel? Valami kis kalandot szeretne, vagy esetleg valami... hosszabb távú, esetleg még kapcsolatot is szeretne. Ugye a nők másképp működnek, tehát ahhoz, hogy egy nőt egyáltalán szexuális izgalomba lehessen hozni, mindenképp meg kell teremtened számára azt a nyugalmat, hogy ő el tudjon lazulni. Mert ha egy nő nem tud ellazulni, szorong és feszengve érzi magát, akkor nem tud feloldódni, és fejben sem tud koncentrálni önmagára, a testére, az orgazmusára. Még akkor is, ha épp egy alkalmas kalandról van szó. Tehát egészen másképp működnek a nők. Tény és tudom, hogy, ahogy említettem az elején, hogy nincs két egyforma nő. Viszont anatómiailag azért a nők egyformák, és bizonyos pontokon a nők egyformán működnek, függetlenül attól, hogy van, aki erősebben, gyengédebben, gyorsabban, lassabban szereti-e azt, hogy a teste épp melyik pontján éri őt, azaz izgalmi hatások. Na most a hölgyek nem olyanok, mint ti uraim, mert ugye ti ugye egyből arra gerjedtek, hogyha egyből a nemi szervetekhez nyúlnak. Most a nők erre nem fognak gerjedni, hogy piff-puff fogod és a nemi szervéhez érsz. Tehát el kell őt lazítanod, ki kell őt kapcsolnod a mindennapi gondjaiból, gondolataiból, a stresszből, és még nagyon sok minden másból. És amikor már sikerült őt ellazítanod, akkor kezdheted azokat a folyamatokat, amelyeket elmondtam, hogy mely az az öt videó, amit hallgassatok, ha kell, többször is, hogy mit, hogyan csináljatok azzal a női testtel. És
Nem tudom elégszer mondani a szexuális kommunikációt, hogy a hölgyek igenis segítsenek a férfiaknak, irányítsák a férfiakat, és ne színészkedjenek, és ne játszanak el semmilyen színházat, mert nincs semmi értelme. Illetve ugye, szintén visszatérek az ajánlott videóimhoz, hogy ti, uraim, fiúk, hogyan fogtok tudni meggyőződni arról, hogy a nő hol tart, melyik fázisban, az orgazmusban, eljutott-e a csúcsra, fel tudott-e izgulni, el tudott-e élvezni, és így tovább. Egyelőre ennyit szerettem volna erről a témáról. Fogok még erről a témáról videót, esetleg lehet, hogy több videót, majd meglátom készíteni. De ne higgyétek azt, hogy hú, most ráugrok arra a nőre, és hú, milyen jó lesz. Mert ha neked ez van az eszedbe, hogy ráugrassz a nőre, és főleg férfiak, ha ti azt várjátok el, hogy fú, az a nő milyen dögös lesz az ágyba, akkor sajnos ki fogjátok belőle kényszeríteni a szexuális színjátékot, azt a videót is ajánlom nektek. Mert ha egy nő nincs ellazulva, de neked meg szeretne felelni, akkor csak a színház lesz, és nem a valóság. Most pedig elköszönök tőletek, ha tetszik, amiről én beszélek, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok föl, kommenteljetek, írjátok meg a véleményeiteket, privátban is tudunk beszélgetni, elérhetőségem a videó alatt van. Sziasztok!